megkérdezném Mészáros Ferencet, hogy miért vállalt el ezt a fellépést, hogy tudom, hogy nem nagyon szokott nyilvánosság előtt szerepelni. Miért tett kivételt ez a alkalommal? Komoly választ vársz tőlem, kedves Nem, olyat, Mari, vagy egy celeb igen, olyat várok. És azért vártam ezt, mert fehér dolgokat vélek felfedezni, sok-sok szépséggel. És olyankor természetesen és oda búzolok, lesz szükségleteim nekem is. Pedro Grama, nézzük meg a ruhájuk is, ugye? Ő az estnek a zenésze, de mondhatnánk, hogy muzsikus, festő, Oran, Leopoli, Hisztor. Pedro, te hogy keveredtél ebbe a társulatba? Én csak szeretek szerepelni. Mindenhol ott akarok lenni, és mindenhol engem lássanak. Hogy azért tudja a közönség, hogy láthat majd téged a jövőben. Most költözni ide Szegedre. Úgyhogy így kerültem ebbe a társaságba, ebbe a csoportba. És próbálok ugye mindenféle eddigi tudásomat megmutatni. Légy türelmes, ha öletbe húz, és türelmetlen. És küzd, harcolj, ha azzal élegel, éhes, és könnyed se szégyel, ha árad. Éled újra és újra a szerelmet, addig élsz. Csak addig van reményed, amíg él, és úgy soha ne fájjon, még te a szárnyad szállja, soha se fázza, soha ne fájjon, a szárnyad a szállja.